Az egységnyi területen megtermelt kukorica mennyiségét több, a gazdálkodótól függő és független tényező határozza meg. A termelőtől független környezeti tényezők, mint a hőmérséklet, csapadékviszonyok, a terület talajadottságai nem vagy csak igen kis mértékben befolyásolhatóak, viszont megfelelő tudatossággal bizonyos mértékig alkalmazkodni tudunk az adott feltételekhez. Az okszerű hibrid választás, talajművelés, öntözés és a tápanyaggazdálkodás hozzájárul az eredményes kukoricatermesztéshez. Ha a kukoricatábla minden egyes növényének a legoptimálisabb feltételeket biztosítjuk, kiegyenlített, homogén állományt kapunk. Az egységes állomány biztosítja az alapot ahhoz, hogy az adott területen elérhető maximális termést takarítsuk be. A homogén állomány szintén feltétele a későbbi hatékony gyomírtási munkáknak is. A gazdálkodóktól függő tényezők közül a vetés az, amelyik a sikeres termesztés alapja, az első pillanattól meghatározza és befolyásolja a szezon végén betakarított termés mennyiségét. A vetés során elkövetett hibákért komoly árat fizet a termelő. A tőhiányok, a duplán, triplán vetések akár 10%-kal is csökkenthetik a termés mennyiségét. További csökkentő tényező lehet a magágy nem megfelelő előkészítése, valamint a vetés nem megfelelő időzítése. Ebben a kukorica szemben van mindaz, amely a termésünket 20-25%-ban meghatározza. Az adott hibridre jellemző genetikai tulajdonság, termőképesség, stressztűrő képesség, valamint az a tartaléktápanyag, amely a kukorica kezdeti növekedéséhez szükséges. A vetőmag rendelkezik azokkal a minőségi paraméterekkel, amelyeket a vetőmag előállító cégek, illetve a magyar szabvány szavatol a vásárlók számára. Ezek közül a legfontosabb a csírázó képesség. A magyar szabvány 90%-ot határoz meg. Ennek a jelentése, hogy a laboratóriumi teszt során 100 szem kukoricából minimum 90 szemnek egészséges csírát és gyököcskét kell produkálnia. A meleg csíratesztet az ISTA szabvány alapján végzik a minősítő laboratóriumok, így ezen az értékmérő tulajdonság alapján jól összehasonlíthatóak az egyes vetőmagtételek. A másik teszt a hideg csíra vizsgálat, amelyre nem létezik standard. Minden cég a saját eljárása alapján minősíti a vetőmagtételek hidegérzékenységét. A csírázást a vízfelvétel következtében létrejövő szemduzzadás előzi meg, ami nem jelenti egyértelműen a csírázás megindulását. Azok az enzimek, amelyek a sejtosztódást szabályozzák, csak egy bizonyos hőmérsékleten és nedvességtartalomnál aktivizálódnak. Jól látszik a 2012-es vetésidő kísérletben, hogy a korán, március végén, április elején elvetett állományok 22-23 napot is a talajban töltöttek a kelés előtt. Ebben az időszakban a mag dolgozik, a tartalék tápanyagait éli fel. A talajban eltöltött idő és a termés között negatív korreláció van. Egyértelműen termésdepressziót okoz az elhúzódó talajban töltött időszak. A vetőmag méretét több dolog is befolyásolhatja. A csövön való elhelyezkedése, az előállítás körülményei és évjárat hatása, az adott hibridre jellemző szemméret. A vetőmag frakcióját a szemek csövön való elhelyezkedése határozza meg. Nagy gömbölyű, nagy lapos, közepes lapos, közepes gömbölyű. A feldolgozás során a vetőmag többféle műveleten megy keresztül. Az előválogatás után a megfelelő nedvességre szárítás, majd a morzsolás következik. A kukoricát ezután frakciókra bontjuk. A szeparátor segítségével tovább tisztítjuk a vetőmagtételt. Következő lépés a csávázás, ahol gombaölő és rovarölő szereket használunk. A csomagolás során az egyes tételeket fémzároltatni kell. A fémzár címkét érdemes megőrizni, hiszen minden vetőmagtételnek egyedi jelölése van. Az azonosítószám segítségével lekérhető a vetőmagminősítő bizonyítvány, ami alapján kiszámolható a kivetendő vetőmagtétel korrekciójának értéke. A fémzár címkén a vetőmag minőségi paraméterei vannak feltüntetve. A hibrid megnevezése, a fémzárszám, az egység súlya, a csávázószer fajtája, az 1000 mag súly, a magfrakció és a kiszerelési egység.
szántást akkor alkalmazzunk, ha azt megfelelő minőségben el tudjuk végezni. Vízzel telített talaj esetében a szántást az első fagyok érkeztével végezzük. Homoktalajokon lehetőség szerint tavasszal szántsunk. A szerkezet nélküli laza homoktalajok hamar visszaülepednek, lekeményednek. Az elmunkálatlan szántás nyitottan hagyott talajfelszín esetében a rögök nem képesek tökéletesen beázni, megomlani. A szétesett, porosodó részek a hantok közé hullanak. Tavasszal ez a laza, poros réteg gyorsan átnedvesedik, míg a hantok belseje száraz marad. A vetés folyamán ezért egyes szemek ideális, nedves környezetbe, mások száraz körülmények közé kerülnek. Ez egyenetlen kelést eredményez. A szántásunkat elmunkálhatjuk ősszel egy menetben, illetve a szántás után egy külön munkagéppel is. Amennyiben a szántásunkat tavasszal műveljük el, úgy azt végezzük a lehető legkorábbi időpontban, hiszen a nyitott, lezáratlan talajfelszínen a tavaszi szelek akár napi 0,8–1,6 mm vizet is képesek elvinni a talajunkból. Hazánk szélsőséges klímáján, különösen az utóbbi asszályos évek miatt egyre inkább a vízmegőrző talajművelés kerül előtérbe a kukoricatermesztésben is. A cél a talajban már rendelkezésre álló víz, a betározott téli csapadék megőrzése. Amennyiben a talajunk állapota megfelelő, nem túl vizes, akkor a talajkímélő, forgatás nélküli művelést alkalmazzuk. A magágyunk legyen megfelelően tömör, de nem levegőtlen, a felszín morzsás szerkezetű, nem poros. A magágy visszatömörítésére, valamint a felszín zárására a vetőgépek takaró-zárókereke tökéletesen alkalmas. Összefoglalva, fontos, hogy a talajunk idejében le legyen zárva, törekedjünk a rendelkezésre álló víz megőrzéséről. Egyenletes, homogén csírázás és kelés csak akkor valósulhat meg, ha a magágy nedvességtartalma a vetőmag zónájában eléri vízkapacitásának 70%-át, és a talaj hőmérséklete tartósan 10 Celsius fok fölé emelkedik. Megfelelő munkát csak jó állapotban lévő és helyesen beállított gépekkel, eszközökkel lehet végezni. Ma a mezőgazdaságban használatos vetőgépek precíziós műszerek, használatuk és karbantartásuk különös gondosságot igényel. A szemenként vetőgépek különböző konstrukciói alapvetően kétféle rendszer szerint épülnek fel. Vetőszerkezetük kialakítása pneumatikus vagy mechanikus lehet. A vetőgépek karbantartását legjobb, ha a vetési szezont követő leghamarabbi időpontban elvégezzük. A vetőgép megtisztítását követően vizsgáljuk át annak állapotát. Lényeges dolog a láncok állapotának ellenőrzése, kenése, esetlegesen a megnyúlt szemek cseréje. Ellenőrizzük az áttételeket, gondoskodjunk a kopott, elhasználódott vagy letört fogaskerekek cseréjéről. Mindenképpen nézzük át a vetőtárcsákat, hiszen az épp, kopásmentes vetőtárcsa alapjában meghatározza a vetés minőségét. A vetőházban lévő műanyag betétek hozzájárulnak a pontos vetéshez. A kopott, sérült betétek pontatlan vetést eredményeznek. A precíz vetés érdekében fontos ellenőrizni a fotocellákat, rögzítési pontokat, a maglesodrók állapotát, a gégecsöveg épségét, csapágyazást. Menjünk végig a vetőmag útján, ellenőrizzük a kopó, forgó alkatrészeket, zsírzási pontokat. A meghibásodások mielőbbi kijavítása, alkatrészek cseréje, megrendelése tervezhetővé teszi a vetést, mint munkaműveletet. John Deere vetőgép esetében a vetőtárcsákat javasolt grafitsprével lekezelni, ami megnyújtja az élettartamot, javítja a vetés minőségét. A vetés munkaműveletét közvetlenül megelőzi a vetőgépek vetés előtti beállítása. Ehhez ismernünk kell a kivetetendő vetőmagtétel, csírázó képesség és frakció tulajdonságait, illetve a vetőgép beállításának műszaki lehetőségeit is. Amennyiben szükséges, cseréljünk vetőtárcsát. A vetőtárcsákat általánosságban a vetőmagok méretéhez szokták javasolni. Kisebb vetőmagméret, apróbb mag esetén használjunk kisebb furatú tárcsát. Az elérhető tárcsákról a vetőgép forgalmazójától tájékozódhat.
Abban az esetben, ha a vetőmagtétel nem homogén, akkor válasszunk egy kisebb lyukátmérőjű vetőtárcsát, és állítsuk magasabbra a vákuum nyomását. Ekkor a megnövelt vákuum miatt nem lesz a vetésnél kihagyás, viszont az apróbb magokból sem tud csokrosan vetni. A John Deere Maxi-Merge vetőgép esetében javasolnak egy tárcsacserét, melynek nem süllyesztett a furata, hanem sík kiképzésű. A tőtávolság, azaz a soronként kivetett növények közötti távolság beállítása előtt meg kell határoznunk a hektáronkénti kivetendő magmennyiséget. Ha ez az érték megvan, akkor a fordulatszámváltó fokozatainak váltásával beállítjuk az igényeknek megfelelő paramétereket. A lánckerék kombinációk a vetőgépen elhelyezett, illetve csatolmányként a vetőgépgyártótól kapott táblázaton megtalálhatóak. A tőtávolságot, a homogén vetést a maglesodróval is finomíthatjuk. Ez szériától függően automatikusan, vagy pedig félig mechanikusan állítja be a ventilátor által előállított vákuum nyomását. Ne feledjük, hogy a kivetendő vetőmag mennyiségét a csírázóképesség függvényében korrigálnunk kell, hogy a tervezett hektáronkénti növényszámot megkapjuk. A beállítandó magmennyiséget megkapjuk, ha a tervezett tőszámot osztjuk a csíra százalékkal és szorozzuk 100-zal. Például, ha 70 000 termőtő per hektárral kalkulálunk, és a vetőmagtételünk 93%-os csírázóképességgel rendelkezik, ebben az esetben 75.269 körüli értékre kell beállítanunk az áttételeket. Legtöbb termelő a nedvesbe teszi le a vetőmagot, ami azt jelenti, hogy a vetés mélységét a nedves talajréteg mélysége határozza meg. Ha a magágyunk kiszáradt, akkor inkább várjuk meg a következő csapadékot, kerüljük az indokolatlanul nagy vetésmélységet. Alapesetben ajánlható, hogy a vetés mélysége centiméterben nem haladhatja meg a vetőmag átmérőjét milliméterben. Amennyiben a vetőmag mélyre kerül, a csírázás megindul, ugyanakkor a tartalék tápanyagok elhasználódnak már a csírázás folyamán. A vetésmélységet a sornyitó csoroszja rugójával, illetve mélységállító orsóval tudjuk befolyásolni. Ennek a beállításával tudjuk szabályozni, hogy a sornyitókések, illetve csoroszják milyen mélyen hatoljanak a talajba, hogy hova kerüljön a vetőmag. Vetési sebességnek a vetőgépgyártó cégek által ajánlott vetési sebességintervallum alsó határát javasoljuk betartani. A tesztek szerint a legpontosabb vetést 6-8 km/h sebességgel érjük el. A könnyen felvehető foszfortartalmú starterműtrágyák vetéssel egy menetben kijuttatva nagy segítséget nyújtanak a fiatal növények számára. Különösen fontos ez egy hideg időszakban, amikor relatív foszforhiány lép fel, amit a növény lilulása jelez. A starterműtrágyákat a vetőmagtól megfelelő távolságban kell elhelyezni, hogy a fiatal csíranövényt ne károsítsuk. A forgalmazók ajánlása, hogy a műtrágya 5 cm-rel a vetőmag mellé vagy alá kerüljön. Az adagolókat ennek megfelelően kell beállítani. A vetőgép beállítása és a magtartály feltöltése után kezdődhet a vetés. A síkport a John Deere vetőgépnél javasolják. Szerepe, hogy megakadályozza a csávázott vetőmagok összetapadását. Az első pár méter megtétele után szálljunk ki a traktorból. Keressük meg a kivetett sorokat, nézzük meg és mérjük meg a szemek és a sorok közti távolságot. Ellenőrizzük a vetés mélységét. Nagy segítségünkre lehet a vetőmonitor, amely folyamatosan figyeli, ha szükséges riasztja a kezelőt egy esetleges dugulás, vetőmag kifogyása esetén. A vetőgép nem megfelelő beállításának eredménye lehet tőszámegyenetlenség és a hiányos kelés. Az egyenetlen kelés a vetőágy egyenetlen nedvességére utal, illetve a nem megfelelően beállított vetőgép vagy vetés eredménye lehet. Amennyiben az egymás mellett lévő kukoricák kelése közti különbség meghaladja a 48 órát, ekkor a lemaradó növények hasonló konkurenciát jelentenek a kukorica számára, mintha azok gyomok lennének. Amennyiben a kelések közötti különbség egy állományon belül meghaladja a 10 napot, úgy ez akár 9%-os termésveszteséget is okozhat. A kukoricatermesztés komplex rendszer. A legfontosabb eleme a vetés, amellyel megfelelő alapokat építünk az egész évre. Pontos, megfelelően beállított vetőgéppel, megfelelő időzítéssel 10-15%-os termésnövekedést érhetünk el hektáronként. Ez mindössze 40 perces munkánkba kerül egy szezonban. Számoljunk előre!